tudják mi lesz itt? Itt a hegyek vannak, körbe. Bátony terenye Völgyben van. Én Cseperről költöztem ide. A por, a szennyezettség, meg ami még a környezetvédelemnél, a talajvízbe bekerül a sok fertőző anyag, bekerül, itt mindenkit visz, itt mindenkit vinni fog. Itt egyetlen egy lehetőség van, hogy ezt a kurva nyárat be kell záratni. Bátony terenyén jártunk, a helyi művelődési házban egy lakossági fórumra került sor. Ugyanis itt a Sangil dél-koreai cég hulladékfeldolgozója nagyon felborzolta a kedélyeket. Rengeteg bírságot kaptak, rengeteg megbetegedés történt, és nagyon féltik az emberek itt az egészségüket és az életüket. Erről szólt a mai fórum, amin a döntéshozók nem jelentek meg. Már több tüdőbeteggel beszéltem, akik abban a gyárban dolgoztak. És más gyerekból is, aki egy hónapon belül lett már beteg és munkaképtelen. Azzal szembesültünk, hogy hirtelen megugrottak a légszennyezettségi adatok itt Bátony terenyén. Azt éreztük, hogy büdös van, azt éreztük, hogy mindenkinek kapar a torka. Láttuk, hogy az óvodákban és az iskolákban olyan szinten vannak felső légúti megbetegedéses gyerekek, amik eddig soha. Létezik Budapesten egy Bálint Analitika nevű kémiai labor, akitől kértünk árajánlatot. Szeretnénk, hogyha a maconkai tó előtt, tehát mielőtt bejön a tóba a víz, miután kilép a tóból a víz, a zagyva, az esővíz be van csatornázva az zagyvába. A gyárról érkező, gyár területéről érkező esővíz. Onnan is szeretnénk vízmintát, és az ivóvízünkből is szeretnénk vízmintát. Azon kívül talajmintát. Akkreditált vizsgálat lesz, tehát ők jönnek le, ők veszik le a mintákat, és ők fogják publikálni az eredményeket. Erre várunk egy árajánlatot, és igen, össze fogjuk szedni rá a pénzt. Mert azt gondolom, hogy a daganatnak nincs színe. A betegségnek nincs színe. Ez mindenkit érint. És ugyan mi próbáltuk a rendezvényt beharangozni úgy, hogy politikamentes, de mint kiderült, semmi nem mentes a politikától. Mert az, hogy ezek a gyárak ide kerültek Magyarországra, ezt a politika hozta. Az, hogy ez a gyár itt van, azt is a politika hozta. Az, hogy nem érdekli a jogszabály, azt is a politika hozta. Nem szabad engedünk, és én sírok azoktól a felszólalásoktól, amikor azt mondják, hogy ilyen beadvány, olyan beadvány, aláírásgyűjtés soha nem volt eredménye. Soha. Nem. Ha most ezt hagyjuk, elvész Nagybátony, Bátony terenye, de elvész az ország összes aksi gyára körül élő összes ember, illetve végünk van magyaroknak. Ennyi. Az unokáink a jövő számon fogja kérni tőlünk. Megtettetek-e mindent, hogy ez az akkumulátorgyár itt ne épüljön meg, vagy ne üzemeljen? És akkor bambán nézzük ki a fejünkből? Nem. Önökettől sokkal büszkébbek, önökettől sokkal értékesebbek. Önök bele fognak tudni nézni a gyerekeik és az unokáik szemébe. Keressék meg a település előjáróját, és ott kell nyomást gyakorolni, de brutál módon. Fél éve folytatok nyomozást az ügyben. Információgyűjtéssel, kapcsolataim révén rendkívül sok fontos bizonyíték birtokába jutottam. Lakossági jelzések, illetve az itt élő földieim jelzései alapján kezdtem el információkat gyűjteni, illetve keresni olyan partnereket, akik ebben engem segítenek, és ennek eredményeként leltem olyan dokumentumokra, adatokra, tényekre, amely arra utal, hogy az itt működő Sangil üzeme súlyosan veszélyezteti a környezetet, és ezáltal az itt élő lakosoknak a testi épségét, egészségét és adott esetben az életét. Hoztak egy törvényt, amely törvény rendkívül szigorú előírásokat ír elő minden dél-koreai cég vonatkozásában. Ebben a törvényben az van leírva,
ha hanyagságból, felelőtlenségből, ott náluk, az ő országunkban bárkinek a halála bekövetkezik, akkor nem csak a halálos baleset bekövetkezéséért felelős személyt vonják büntetőeljárás alá, hanem felel a cég vezetője, akár a teljes vagyonával. Az általam összegyűjtött információkat összegyűjtve feljelentéssel éltem, és én nagyon bízom, hogy a magyar igazságszolgáltatás is hasonlóan fog eljárni ezekben az ügyekben az ilyen magatartást tanúsító üzemek vezetőivel szemben, mint ahogy teszik Dél-Koreában. Képviselő testület és a polgármester úr úgy gondolta, hogy ez a cég hozza majd a felemelkedést, meg a jövőt, akkor ámen maradjon itt, de csak akkor, ha minden jogszabálynak megfelelnek. Addig fogjuk őket feljelenteni, és addig fogunk vizsgálatokat kezdeményezni, még meg nem unják. Mert a kérdés itt most Bátony terenyén az, hogy az akkumulátorgyár költözik, vagy a Bátony terenyeiek költöznek.